2 év rendszeres szőkítés után a hajam sajnos teljesen tönkrement. Borzasztóan elvékonyodott, folyamatosan töredezett, és őszintén szólva miatt az önbizalmam egy részét is elveszítettem. Otthon sokféle dolgot kipróbáltam, többfajta terméket, pakolásokat, házi praktikákat, de semmi sem segített. Már igazából majdnem feladtam, hogy valaha újra egészséges lesz a hajam. Aztán rengeteg keresgélés után rátaláltam a Gold Hair Salonra. Nekem nagyon meggyőző volt minden, amit az oldalokon olvastam, és úgy döntöttem, teszek egy próbát. Most már 2 hónapja járok hozzájuk, és az egyik legjobb döntés volt, hogy elmentem. Számomra nagyon nagy öröm, hogy ez a rövid idő alatt mennyire sokat változott és javult a hajam. Tudom, ez egy hosszabb folyamat, mire teljesen rendben jön a hajam, de számomra megéri várni, főleg, hogy már most látom a javulást. Az első alkalom, amikor elmentem hozzájuk, egy konzultációval és egy részletes hajanalízissel kezdődött, ahol megbeszéltük, hogy nekem mi lenne a legjobb. Mindenki nagyon kedves, segítőkész és figyelmes volt. Végül a light lézeres kezelés mellett döntöttünk, ami segít a hajszálaim vastagságának növekedésében, növeli a hajsűrűséget és regenerációs hatása is van. Ráadásul, mivel zsírosodásra hajlamos a fejbőröm, erre is külön figyelnek a kezelések során. Ezen kívül minden alkalommal megnézik, hogy mennyit változott a hajam. Ami számomra tényleg a leghihetetlenebb, hogy ilyen rövid idő alatt mennyit változott a hajam. Sokkal puhább lett, könnyebben fésülhető, és végre nem töredezik tovább. De a legnagyobb boldogság, hogy már látom az új babahajakat, és sokkal sűrűbbnek érzem a hajam tetejét. Nagyon örülök, hogy rátaláltam Kamillára és a csapatára. Én szívből ajánlom őket mindenkinek, mert tényleg hihetetlenül részletesek, felkészültek, és mindenki nagyon aranyos.